Szeptember 9 és 19-e közötti időszakra hirdettünk meg egy tőzsdén kívüli vételi akciót, amiben 1120 forintos kedvezményes áron lehet 900 000 darab részvényt megvásárolni, és ezen kívül, illetve emellett párhuzamosan 9-től 20-áig fut egy a jelenlegi kötvénytulajdonosaink számára egy diszkontált áru részvényprogram, aminek keretében pedig 1008 forintos áron juthatnak részvényekhez. Ugye ezek a részvények már meglévő tőzsdére bevezetett részvények, aminek a nagy előnye az, hogy a megvásárlást követően azonnal kereskedhetőek a papírok, mind a magyar, mind pedig a frankfurti tőzsdén. Többek között az egy konzervatív és hát ugye egy viszonylag nagy méretű piac, ahová önmagában nehéz bejutni mindenféle részvénnyel. A Bételnek ez sikerült, ezzel szerettünk volna súlyt adni a papír mögé, szerettünk volna egy hosszú távú és folyamatos stabil likviditást szerezni a részvényeknek. Egyébként a részvények ma már kereskedhetőek a frankfurti tőzsdén is. Az értékesítést a Budakes Brokerház Zrt. Végzi, mint főszervező és a konzorciumnak a vezetője, emellett a Real Systema Zrt. Még, aki konzorciumi tagként jelen pillanatban az értékesítést végzi. A konzorciumi tagok száma menet közben még bővülhet, de elsősorban a Budakes, illetve a Real Systema Zrt., ahol ezeket a vételi szándékokat le lehet adni. Ugye ez egy tőzsdén kívüli OTC piaci adásvétel, ami itt meg tud történni, azaz vételi ajánlatot kell tenni az adott brokerház irányába, és gyakorlatilag így lehet megszerezni a papírokat. Jól működő, stabil, kipróbált 5 éve, jól működő üzleti modellel jöttünk a piacra egy nyereséges vállalkozásként, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag a papíroknak folyamatosan van egy emelkedő tendenciája, hogy volt eddig is, és nyilván ebből az üzleti modellből és az ebből származó üzemi eredmény növekedésünkből folyamatosan ez várható is. De emellett arra is nagyon nagy hangsúlyt fektettünk, hogy ne legyen a papír túlárazva, éppen ezért a jelenlegi tőzsdei árnál is kedvezőbb áron kínáljuk a részvényeket most értékesítésre. A Bétel az elmúlt 5-6 évben folyamatosan tudatos és gyors és dinamikus és rugalmas fejlődésen ment keresztül, ami köszönhető annak, hogy egy nagyon jól megfontolt üzletpolitikánk van, köszönhető annak, hogy olyan beruházáspolitikát folytatunk, amiben gyors megtérüléssel, biztonsággal tudunk beruházni. Az elmúlt években nagyon komoly eredményeket hoztunk az árbevételeink, az üzemi eredményeink növelésében, a belső költségeinknek a folyamatos csökkentésében. Ezt a dinamizmust kívánjuk átültetni gyakorlatilag a részvényekre. Nyilván 2 éve a tőkepiacon kötvényekkel már jelen vagyunk, ami azt jelenti, hogy a tőkepiac minket ismer. Ezen belül a kötvényeinket nagy sikerrel tudtuk értékesíteni intézményi nagy befektetőknek, de már a részvényprogramunknak is részeként nagyobb intézményi csomagok keltek el az elmúlt hónapokban, ami mind-mind alátámasztja azt, hogy minősített befektetők is befektetésre alkalmasnak találják a vállalat működését, belső struktúráját, üzemi tevékenységét. Azt gondolom, hogy ez valahol az, ami garanciát adhat a jövőben. Bárki most részese lehet ennek a magyar sikernek.